Sziasztok! Itt ülünk kinn az Orkával a hintába, és egy nagy, hatalmas almafa alatt ülünk. Zorka, nézzél fel! Hát, ha még van egy alma tavalyról. Hát nincs. Ó! Ide pottyant! Hoztunk nektek egy mesét az almáról. Úgy kezdődik, hogy volt egyszer egy almafa. Egészen nagy almafa, voltak pöffeszkedő almái, melyek ott pirosodtak a szélein. Voltak szégyellősek, melyek a sűrű levelek mögül pislogtak, hunyorogtak napra, esőre, voltak feszülős héjúak, mások töpörödöttek aprókák, és ezek a sokféle almák mind lakták a fát. Nézzél csak fel, mennyi alma volt fent. Sok. Volt úgy, hogy beesteledett. Olyankor minden almából egy sötét alma lett, mint az ég. És egyforma sötéten is rezegtek kicsi fás száraikon, hogy jaj, jön a sötét, jaj, jön a hernyó. Szélvész, tornádó, kaszáspok, galóca. Aztán nappal mutatták maguknak olyan, amilyenek pöffeszkedőnek, pislogósnak, nyámnyilának, ropogósnak. Megint este, megint jaj, jön a sötét, jaj, jön a szélvész, tornádó, kaszáspók. Volt köztük egy alma, amelyik nagyon kövér és nagyon fényes volt. Egy éjszaka, amikor az almák mind magukra öltötték az ég sötétjét, amikor reszkedték esti félelmeiket, bizony a lappantott éjszakából előbújt egy hernyó. Na, hol bújt elő a hernyó? Mutasd meg! Rákezdte az alma, almástól, levelestől, kérgestől, hogy jaj, jön a hernyó, de már késő volt. A sok lábain közlekedő hernyó, itt van, sok lábain közlekedő hernyó, meg sem állt a legkövérebb, legfényesebb almáig, ott jól megvetette sok sarkát, mert hát igen csúszós volt a kövér alma, mint egy csicsonka. Dünnyögte le sok lábait megfeszítő hernyó, s munkához látott, csücsörített egyet a száját, miután megtornáztatta ajkait, s csücsöri szájával elkezdte habzsolni a kövér alma legpocakosabb részét. Nézzétek, hogy habzsolja az almát. Jaj, leesett a hernyó. Jaj, lyuk nőtt az almán. Végül csak sok lábai kalimpáltak ki a hernyónak, de azok jó hosszan, mert nagyon sokáig tartó teste volt neki. Az alma már azt sem suttogta almáival, leveleivel, kérgeivel, hogy jaj, jön a hernyó, csak az látszott, mikor a holdvilágost kerekített rá, hogy igen, meg van ijedve, s akkor ebbe a nagy hallgatásba belekacagott valami, vagy valaki. Felkapta fejét az almafa. Kiberészel ebbe a nagy ijedelembe, lúdbőrzésbe, kacingálni, gügyenteni a hangjával, hiszen sírni kellene, bömbölni. Bömbölni kellene egy ilyen almafának mindenestől, ha legkövérebb almáját soklábú hernyó fúrja csücsöri szájával hörpintve, édes leveit, jaj! Hallatszott ismét? Az almafa maga fölé terelte a holdat, már bizony megnézi, ki kacarász. S képzeljétek el, mit látott? Ámultak el az almák, a levelek, kérgek, amikor a holdvilág fényében feltűnni látszott, a legkövérebb, a legfényesebb alma, amit hol ide, hol oda kapkodott leginkább a hóna alá, aztán a nyakához, aztán a füle mögé, hogy
De jó, ez a sok lábú hernyó itt bent a pocakomba, nyakamba, itt mindenütt. Úgy kacagtat, csupa csiklincs, csupa kuckuc, s hallani lehetett, hogy már a hernyó is csuklott a kacagástól, és akkor a nagy almafa is elkacagta magát. Aztán, ha esteledett, minden napnak a végén, nem kezdték rá az almák, levelek, kérgek, jajgatásoktól mondani, hogy jaj, jön a sötét, jaj, jön a hernyó. Ha jött, akkor kacagtak, himbálóztak boldogan gömbölyüket, énekelve. Itt a vége, itt a vége. Hogy szoktad befejezni? Fuss el véle, eltöltek vége. Elvitte a kis egérke. Bizony. Reméljük tetszett az almafás mesénk. Sziasztok!